Sziasztok, Barbie vagyok, üdv újra a Portugália Szerintem csatornán, ahol a mai videóban egy kis ünneplésre hívlak el titeket. Egy korábbi videómban már említettem, hogy Portugáliában a fesztiválok, az ünneplés, a kultúra és a hétköznapok része. Júniusban ez hatványozottan érvényes, hiszen ez az a hónap, amikor országszerte a legtöbb fesztivált rendezik. Ebben a hónapban vannak a népi szentek ünnepei, Portugália napja és még egy csomó más rendezvény és ünnepség. Ilyenkor az utcákat színes díszekbe öltöztetik, grillezett szardínia illata száll a levegőben, és az emberek hajnalig táncolnak az utcákon. Ebben a videóban pedig ellátogatunk néhány ilyen rendezvényre. Idén az első ilyen ünnepség, amin részt vettünk, az a településünk tűzoltói számára és tiszteletére rendezett ünnepség volt, amit stílusosan az Őrangyalhegyen rendeztek. Portugáliában az őrangyal tiszteletének mély történelmi és vallási gyökerei vannak. Az Anjo de Guarda tisztelete náluk nem csupán egy általános vallási szokás, hanem a nemzeti identitás és az ország védelmének egyik fontos szimbóluma. Míg az első portugál király első Afonso idején terjedt el az a nézet, hogy egy égi angyal segíti a portugál seregeket a függetlenségi harcokban és a mór területek visszafoglalása során. A magaslatokat gyakran nevezik el az őrangyalról, hogy védelmet nyújtson a lenti települések lakóinak. Pont úgy, ahogy napjainkban a tűzoltók is teszik. Portugáliában a tűzoltók, a hivatásos állomány tagjai is és az önkéntesek is óriási tiszteletnek örvendenek, ezt pedig nagyon is megérdemlik. Az év 365 napján számíthat rájuk a lakosság. Kiveszik a részüket az egészségügy bizonyos szegmenseiben, betegszállításban, mentésben, katasztrófa helyzetekben, szóval nem csak tűzeseteknél. Viszont júniustól rendkívül megnő a rájuk nehezedő nyomás, ugyanis kezdetét veszi a forró száraz nyári időszak, amivel megnő az erdőtüzek veszélye is. Portugália az egyik erdőtüzek által leginkább sújtott ország Európában. A kritikusabb években több százezer hektár erdős terület is odavész, és sajnos nem ritkák a tragikus emberi veszteségek sem. Amikor pedig ezek a tüzek kitörnek, akkor a tűzoltóknak sokszor olyan nehéz terepen kell helytállniuk, amilyeneket itt a hegyekben is látni. Közel 40 fokos hőségben, folytogató füstben, kiszámíthatatlanul forgolódó szélben próbálják megfékezni a lángokat. Meredek, sziklás emelkedőken gyalog kell cipelniük a nehéz felszereléseiket és a tömlőket. Ez elképesztő mentális és fizikai teher, amit tényleg csak a legnagyobb tisztelettel lehet emlegetni. Pont ezért gondolom úgy, hogy ezt a fajta tiszteletet és szolidaritást nem is fejezhettük volna ki jobban és stílusosabban, mint egy kiadós erőt próbáló gyalogtúrával. Kora reggel volt még, amikor megérkeztünk az Őrangyalhegy oldalában megbúvó kis kápolnához. A dombok csúcsait még puha felhőtakaró védte a nap égető sugaraitól. A levegő még kellemesen hűvös és friss volt, a rendezvény résztvevői pedig még éppen csak ébredeztek, kortyolgatták az első kávéikat. Az első útunk a regisztrációs pulthoz vezetett, ahol hivatalosan is jelentkeztünk a túrára, és megkaptuk az egyenpólóinkat is. Ez pedig egyre jobban erősítette bennünk az érzést, hogy itt tényleg mindenki egy csapathoz tartozik. Ahogy teltek a percek, a kápolna előtti kis tér úgy telt meg egyre jobban élettel is. Az álmoskás reggel pedig szép lassan átcsapott egy élettel teli zsibongós tartra kész hangulatba. Szóval egy gyors bemelegítés után neki is vágtunk a túránknak, amit kicsit megfűszerezett, hogy pontosan nem tudtuk, hogy hány kilométer lesz. Annyit tudtunk csak, hogy délben már a következő program, a Szent Mise kezdődik. Már 9 óra is elmúlt, amikor megtettük az első lépéseket a felfelé vezető ösvényen, de az idő még mindig egy kicsit csípős volt. Aznap szerencsénk volt az időjárással, mert nagyon lassan melegedett fel az idő. Ahogy pedig egyre feljebb kaptattunk, a természet egy egészen lenyűgöző arcát mutatta. A völgyekből felemelkedő felhők puha, ködös fájtlat fontak körénk, és méltóságteljes tánccal suhantak előttünk. Egészen misztikus volt ebben a hömpölygő fehérségben lépkedni. Az Őrangyalhegy a közel 400 méteres magasságával a környék egyik legszebb kilátópontja. Tiszta időben innen a lábunk előtt hever az egész hullámzó dombvidék a zöldellő völgyekkel, a környező kis falvak házaival. Ezen a reggelen viszont a természet úgy döntött, hogy elrejti a kíváncsi szemek elől a kincseit, és fátyolba burkolózva mutatta meg nekünk az arcát. A fenti szélmalomnak nemhogy a tetejét vagy a vitorláit nem láttuk, de még a törzséből is alig derengett fel valami.
De ahogy telt az idő, a misztikus kötfátyol lassan szakadozni kezdett, és a hegytető álmos csendjét szép lassan valami más váltotta fel. Ahogy a napsugarai végre utat törtek maguknak, percről percre egyre szebb és tisztább kilátást tárult elénk. A mindent elnyelő fehérségből lépésről lépésre bukkantak elő a zöldelő kis dombok. De túl sok időnk nem volt a bámészkodásra, mert a csoportunk tempója elég ütemes és gyors volt. Ez a tempó Benninek az elején kicsit kényelmetlen volt, mert neki a túrázásban nem a fizikai teljesítmény vagy a sebesség jelenti a legnagyobb élvezetet, hanem a természet aprólékos megfigyelése és vizsgálata. Ő az a típus, aki imád lépten-nyomon megállni, hogy gyönyörködjön egy-egy vadvirágban, vagy épp a fák között cikázó kis madarakban. Abin szúr, amint látod. Hóvirág. Ez a hátfog hagyma. Gondolom. Muskántli. Ez ilyen nappali tücsök, vagy kabóca? Szép vadonvidó. Ezzel szemben én kifejezetten szeretem ezt a lendületes, pörgős tempót, és bizony, ha nem akartunk lemaradni vagy kimaradni a közös áramlásból, akkor tartanunk kellett a lépést a többiekkel. Így hát Benni hősiesen feláldozta a kis növényhatározást a közösségi élmény oltárán, és gyalogoltunk tovább előre a gerincen. A teljes táv egyébként körülbelül 6 kilométer volt, amit szűk 2 óra alatt teljesítettünk. Folyamatosan váltották egymást a combizmokat próbára tevő meredek lejtmenetek, a kaptatók, a lankásabb és az egyenes szakaszok, de az utolsó előtti pillanatig egy kellemesen teljesíthető túra volt. Aztán jött a váratlan meglepetés. Az utolsó néhány 100 méter, talán egy szűk kilométer egy elég meredek emelkedő volt, és bevallom, ezt a részét én már elég nehezen abszolváltam. A nap egyre magasabban járt az égbolton, a sugarai egyre kitartóbban csalogatták elő az izzadságcseppeinket, és a korábbi pörgős tempó után éreztem, hogy az erőm kezd egy kissé elhagyni. 2 dolog tartotta mégis bennem a lelket, egyrészt, hogy a hegytetőről már halványan leszűrődtek az ünnepi hangok, másrészt pedig az a nagyon határozott gondolat, hogy hamarosan egy jéghideg pohár szegre szelőbríthetem le az útporát. Egyébként ezen az útszakaszon pár méterenként keresztek vannak kihelyezve, úgyhogy az utolsó métereken a motivációnk már csak arra volt elég, hogy keresztről keresztre éljünk. Megálltunk egyet szusszanni az egyiknél, gyűjtöttük az erőt és célba vettük a következőt. Amikor pedig végre felértünk a dombtetőre, az elég diadalittas érzés volt. Az érkezésünkre a szervezők friss bifonával, helyi termelői sajtokkal, frissítő italokkal, gyümölcsökkel készültek. Annyira jól esett ez a fajta fogadtatás és az összetartozás élmény, bár külföldiek vagyunk, egyáltalán nem éreztük magunkat kívülállóknak. Csemegézés közben pedig még sikerült váltanunk néhány szót a nap főszereplőivel, a tűzoltókkal is, és még a helyi képviselőnkkel is tudtunk beszélgetni egy kicsit. Aztán volt még egy kis időnk leülni és kifújni magunkat az árnyékban, de szép lassan kezdetét vette a Szent Mise is. Bár a nyelvi korlátunk miatt a beszédekből és a miséből nem túl sok mindent értettem, volt mégis néhány dolog, ami nagyon szimpatikus volt. Például az, hogy a pap beszédében sem volt semmi monotonitás, semmi az egyházias dialektusra emlékeztető monoton egyházias ütem, hanem teljesen természetes hétköznapi dialektusban beszéltek. És a kórus is ugyanilyen természetességgel és nagyon szépen énekelt, nem voltak fölösleges teátrális hajlítások,
túl magas hangok. Az egész olyan szívből jövő és nagyon természetes volt. A mise után még falatoztunk egyet a helyben faszénen grillezett omlós csirkéből, beszélgettünk még kicsit, viszont sajnos nekünk nem sokára el kellett indulnunk, mert másnap nagyon korán keltünk, úgyhogy nem maradtunk az esemény végéig, pedig a programok még csak ezután kezdtek igazán beindulni. A gyerekeknek még akkor állították fel az ugráló várat, hagyományőrző csoportok érkeztek, volt zene, tánc, és természetesen kora estétől egy helyi banda szórakoztatta a résztvevőket. Úgy gondolom, hogy ezzel a rendezvénnyel méltó módon sikerült megünnepelnünk a tűzoltóinkat, és annak is nagyon örülök, hogy egy jelentősebb mennyiségű adományt sikerült összegyűjteni a helyi tűzoltóság számára, és azt is gondolom, hogy ez a fesztivál remek beindítása volt ennek a júniusi fesztivál szezonnak. Ugyanis ezt követően a városkánkban minden napra jutott valamilyen esemény. Az ételek, az illatok, a zene és a jókedv sosem maradhatott el a következő napokban ezen a héten. A városka főterein, a parkokban minden nap volt gyereknapi rendezvény, íróklubja, felolvasóestek, hagyományőrző bemutatók, hagyományos szakmák bemutatásai. Közben pedig elérkezett az úrnapja is, vagyis a Corpo de Deus. Ilyenkor az ország több településén színes virágszirmokból készített szőnyegekkel díszítik fel az utcákat, körmeneteket tartanak, a mise után pedig otthon összeül a család. Közben megérkeztünk június 10-éhez, Portugália napjához. Ez az ország legfontosabb nemzeti ünnepe, amikor nem csak magát a hazát, hanem a híres költőjüket is ünneplik, és a világban szétszóródott hatalmas portugál diaszpórát is. Ilyenkor előkerülnek a nemzeti zászlók, nagyon sok helyen a hadsereg tart felvonulásokat, és a hadsereggel együtt különböző családias hangulatú rendezvényeket tartanak. Viszont a mindent elsöprő igazi őrület az a nagyvárosokban indul be igazán, úgyhogy most váltsunk is helyszínt, és ugorjunk át Lisszabonba, nézzük meg ott mi történik az utcákon. Június közepén Lisszabon egyetlen hatalmas, lüktető szabadtéri népünnepélyé változik. A Festes de Lisboa, vagyis a lisszaboni fesztiválok fókuszában egyetlen személy, pontosabban egy szent áll, Szent Antal. Vagyis a helyiek által csak Santo Antoniónak, azaz Kis Szent Antalkának nevezett személy. Elképesztő babonákat kötnek hozzá. Míg maga az egyház is kritikával illette azokat a kéréseket és szokásokat, amiket a portugálok Szent Antalhoz kötnek. Mivel ő a portugálok házasság közvetítő szentje, ezért olyan babonás szokások szerveződtek köré, hogy például, ha gyorsan férjhez akarsz menni, akkor lopd el a kis Jézust a templomi Szent Antal szobor karjából, vidd haza, és fejjel lefelé állítsd fel, és bum, 1 éven belül meg lesz a házasság. Ezután tedd vissza a kis Jézust a szent karjaiba, de új ruhában, mert ha ezt nem teszed meg, akkor bizony sosem lesztek elég boldogok. Ha ez valami véletlen folytán mégsem válna be, akkor csináld azt, hogy eljössz Lisszabonba Szent Antal éjszakáján, ez fontos, és teszel egy tojásfehérjét, vagy esetleg ha jobban kéznél van, akkor olvasztott olmot egy pohár vízbe, és ahogy az formálódik, abból megtudhatod a leendő férjed szakmáját. De Szent Antal a férfiakat sem hagyja kétségek között, ha szerelemről van szó. Íme egy recept, ha férfiként szeretnéd megtudni a jövendőbelid nevét. Védj néhány rózsabimbót, majd nevezd el őket a néked tetsző gyönyörű lányok után. A szent éjszakáját követő reggelen, amelyik a leginkább kinyílt, az jelzi a mennyasszonyod nevét. Számtalan hasonlóan hasznos praktika van még a portugálok tarsajában, viszont Szent Antal és Lisszabon városvezetése azoknak a szerencséseknek sem engedi el a kezét, akik már megtalálták az igaz szerelmet.
1958-ban Lisszabon városvezetése bizonyosan Szent Antal sugálatának köszönhetően úgy döntött, hogy mindenkinek joga van egy világra szóló lakodalmat csapni, és királynak és királynénak éreznie magát. Éppen ezért a városvezetés nem kisebb vállalást tett, mint hogy 16 nagyon szegény sorsú lisszaboni fiatal párnak megadja a csodát, és A-tól Z-ig mindent ők állnak. Az elsőtől az utolsó fillérig. A történelem viharai miatt egy időre abba maradt ez a szokás, de 1997-ben a lisszaboni önkormányzat újraélesztette, és azóta is ez a fesztivál egyik fénypontja. Ma már ott tartunk, hogy ez egy gigantikus összefogás, és persze PR esemény is. A szerelmes párok elitszalonokban válogathatnak a leggyönyörűbb mennyasszonyi ruhák és öltönyök között. A jegygyűrűiket neves portugál ékszerházak készítik. A nagynapon mesterfodrászok és sminkesek hadserege dolgozik rajtuk már hajnaltól. A lagzit luxus catering cégek biztosítják. A közös óriási esküvői tortát a legpatinásabb lisszaboni cukrászda süti. A nászutat pedig általában az Azori-szigetek önkormányzata állja, mind a 16 párnak. Gondolhatjátok, hogy egy ilyen ingyenes luxus esküvőre mekkora a túljelentkezés. Éppen ezért ide bekerülni kész tortúra. A pároknak egy többkörös kőkemény castingon kell átesniük. Alapfeltétel, hogy legalább az egyikük igazolhatóan lisszaboni lakos legyen, és persze előnyt élveznek azok, akik még sosem voltak házasok. A jelentkezőket egy bizottság interjúztatja. Azt vizsgálják, hogy megvan-e közöttük a kémia, mennyire tisztelik a helyi hagyományokat, hogyan kötődnek magához, Szent Antalhoz, és persze ami a legfontosabb, hogy mennyire bírják majd a nyomást és a kamerákat. Mert hogy az egész eseményt élőben közvetíti a tévé. De már a nagy nap előtt is szerepelniük kell. Ha egy pár bekerül a szerencsés 16 közé, az esküvő előtti hónapokban szinte megszűnik a szabadidejük. Próbák, ruhaillesztések, fotózások, tévés szereplések sora vár rájuk. Konkrétan helyi celebekké válnak. Ha pedig valamelyik próbán vagy nyilvános szereplésen nem tudnak részt venni, egy pillanat alatt összetörhet az álmuk, mert azonnal kipenderítik őket a programból. Általában februárban történik a 16 pár kiválasztása, és az esküvő napjáig minden hétvégéjüket ez köti le. Aztán végre eljön június 12-e. Délelőtt a Városházán megtartják a polgári ceremóniákat, délután pedig a lenyűgöző lisszaboni katedrálisban az egyházi esküvőket. A varázslat pedig az utcai felvonulással és az ünnepléssel folytatódik. A friss házasok nyitott veteránautókba ülnek és végigvonulnak Lisszabon utcáin, mintha csak egy gigantikus királyi esküvőn lennénk. A felvonulást több tízezer ember kíséri figyelemmel az utak mentén. Helyiek, turisták, nénik az ablakból, mindenki nekik integet, könnyeznek, tapsolnak és konfettit szórnak rájuk. Egészen megható belegondolni, hogy mennyi ember munkája, odaadása és támogatása van amögött, hogy ezek az átlagos hétköznapi fiatalok egyetlen napra úgy ünnepelhetik a szerelmüket, mintha ők lennének a világ közepe. Ahogy az esküvők lezajlanak és lemegy a nap, kezdetét veszi a márkás populáres, vagyis a lisszaboni negyedek óriási színpompás felvonulása az Avenida de Liberdade sugárúton. Itt a kerületek egymással versengenek a legszebb táncos koreográfiákkal és kosztümökkel. A város ezen az éjszakán egy percet sem alszik. A szardínia, a bifana illata, a sör, a nevetés, a zene reggelig betölti Lisszabon utcáit, és másnap este folytatódik az ünneplés. A lisszaboniak persze mélyen meg vannak győződve róla, hogy a világon nincs még egy olyan elképesztő élettel teli és romantikus fesztivál, mint az övék. És bizony, ha ott vagy a forgatagban, akkor ezt hajlamos is vagy elhinni. A lisszaboni forgatag valóban fergeteges, de ami az én szívembe igazán belopta magát, az a Portóban tartott São João fesztivál volt. Ennek a fesztiválnak a tematikája nem a romantika és a szerelem köré épül, a gyökerei sokkal-sokkal régebbre, egészen az ősidőkig nyúlnak vissza. A fesztivál június 23-án kerül megrendezésre, mivel a régi korok emberei ezen a leghosszabb nappalon és legrövidebb éjszakán a napot, a tüzet és a természet erejét ünnepelték.
Úgy hitték, hogy ez a fordulópont misztikus erővel bír, serkenti a termékenységet, bőséges aratást hoz, és elűzi a gonosz szellemeket. Amikor a kereszténység elterjedt, az egyház keresztelő Szent János születésnapjához kötötte ezt a népszerű ünnepet, hogy könnyebben integrálja a lakosságot. Szent János, vagyis São João, azóta a város hivatalos védőszentjévé vált, a fesztivál pedig hatalmassá nőtte ki magát, miközben megőrizte a világi és misztikus jellegét is. Jöjjön hát a kalapácsok, a fokhagymavirágok és a mesebeli lampionok éjszakája. Mivel ezen a napon az egész város teljesen partilázban ég, és a félvárost lezárják, ezért előző napon Benni lefoglalt egy helyet nekünk egy parkolóházban, amiért nagyon hálás voltam, mert hogy így nem kellett a parkolással bajlódnunk. Ez a parkolóház az események epicentrumától, a folyóparttól körülbelül egy fél órányi sétára volt, úgyhogy abszolút nem számítottam arra, hogy rögtön amikor felérünk a parkolóházból, akkor rögtön egy buliban találjuk magunkat, pedig ez történt. Ahogy kiléptünk a felszínre, rögtön egy ünneplő tömeg közepén találtuk magunkat, ahol a tömeg a DJ-től éppen a portugálok egyik néphimnuszát, a Danza Kuduro-t követelte. A nap folyamán rengetegszer. Nekik egyébként külön koreográfiájuk is van erre a számra. Viszont nem maradtunk sokáig a parkoló melletti buliban, hanem elindultunk a Douro folyó irányába. Mert ahogy mondtam, ott volt a fesztivál igazi epicentruma. Ekkor kezdtek el kipakolni a tipikus São João-i kalapács és lampionárusok is, és a standjaik előtt szinte már az első perctől kezdve sorok kígyóztak. Ezeket a műanyag kalapácsokat egyébként 1 és 3 euró között kínálták a legtöbb helyen, viszont a legpofátlanabb turista lehúzós ajánlat, amivel találkoztunk, az 5 euró volt. Mi viszont nem vásároltunk műanyagot, mi stílusosan, igazi, hagyományos, hosszúszárú vadfokhagymavirággal érkeztünk. De a kalapácsok és fokhagymák történetét majd később mesélem el. A következő állomásunk a Jardim de Moro Park volt, az a csodálatos domboldal, ahonnan tökéletesen rálátni Portóra. Az eredeti tervünk az volt, hogy éjfélkor ide térünk majd vissza, és innen nézzük meg a tűzijátékot. A parkban már ekkor is rengetegen voltak, a helyiek például egész arzenállal, hűtőtáskákkal és grillsütőkkel vonultak ki, hogy elfoglalják a legjobb helyeket. Az időjárás egyébként ezen a napon szokatlanul felhős és borús is volt, de egyetlen percig sem bántuk, hogy elmaradt a tűző napsütés. A folytogatóan magas páratartalom miatt ugyanis még azt a 26-28 fokot is brutálisan melegnek és fülletnek éreztük. Porto ikonikus hídjának, az első Lajos hídnak a felső szintjét ekkorra már teljesen lezárták a gyalogosok elől, így egy kis kerülőúton haladtunk a folyó túloldalára, ahol a parti legjava már bőven kibontakozóban volt. Útközben azért a magyar kultúra is szembe jött velünk, és belefutottunk honfitársaink ékes anyanyelvünk legmélyebb tartalmú szavaival hátrahagyott üzenetébe. Amikor leértünk a híd alatti részhez, már igazi parti hangulat volt. Egyre több ember érkezett, egyre sűrűbbé váltak az utak, az emberek nem csak a járdákon, hanem mindenhol közlekedtek. De a forgalom ekkor még nem volt lezárva, a hídon még buszok is közlekedtek. Azért akartunk átkelni a túloldalra, mert a város két fele máshogy ünnepel. A híd Gája oldali részén, amiről mi is megközelítettük az eseményt, jobban dominálnak a folyópartra kiülős, zenehallgatós, családbarátabb események kisebb tömeggel. Persze itt is sokan vannak, és az emberek táncolnak, buliznak, de az igazi őrület a híd túloldalán van. Közben a felvételeken már feltűnhetett, hogy mire is kellenek a kalapácsok. Kezdett kibontakozni a parti hangulat, és itt már lépten nyomon fejbe kólintották egymást az emberek. De adódik is a kérdés, hogy miért is akarja itt mindenki a másikat fejbeverni valamivel? Ahogy említettem, az ünnep még a pogány időkhöz nyúlik vissza, az ősi babonák pedig megmaradtak. A régi korok emberei úgy hitték, hogy a fokhagyma előzi a rontást, a betegségeket, a virága pedig a termékenységet szimbolizálta. Az ünnep során pedig ezzel a fokhagyma virággal simogatták vagy érintették meg egymás fejét. Aztán az 1960-as években egy portói műanyaggyáros kitalált egy sípoló játékkalapácsot a gyerekeknek.
gyereknapra, ami a diákok közvetítésével olyan gyorsan beépült a fesztiválba, hogy mára teljesen átvette az uralmat. A háttérben pedig nagyon jól hallhatjátok ezeknek a kalapácsoknak a jellegzetes hangját. Engem arra emlékeztetett, mintha egy tornateremben lennénk, és a gumiszőnyegen folyton megcsúsznának a tornacipők talpai. Hallgassátok csak! Az egész fesztivált végig kíséri ez a nyikorgó, sípoló, ritmusos hang. Ahogy telt az idő, egyre fokozódott a vibráló lüktetés. A Szardinia és a bífonal természetesen itt sem maradhatott el, az illatuk belengte az egész várost. A tömeg egyre sűrűsödött, de ekkor még viszonylag jól lehetett közlekedni és táncolni, mi másra, mint a Danza Kuduro-ra. Ahogy a tömeg már kezdett számunkra kényelmetlenné válni, úgy döntöttünk, hogy visszavonulunk a híd túloldalára, a folyó csendesebb, szolidabb partjára. Mivel ekkorra már elfogyasztottam egy mojitót és egy zseniális portói borral megbolondított pinyakoládát, muszáj volt ennem valamit. Választásom pedig egy egészen különleges, megextrázott szendvicsre esett, amit bifana gyroszként árultak. Esküszöm, hogy 1000-szer jobb íze volt, mint ahogy kinéz. A szendóról a nyirosz ugrott be, mert hogy egyiknek sincs túl sok köze a gyroszhoz, maximum a készítők fantáziájában. Egyébként az árak szerintem fesztivál idején is eléggé elfogadhatóak. Ez a bifana gyrosz nyirosz 2 fél literes ásványvízzel együtt például 6 euró volt. A 2 megextrázott pinyakoláda 20 euró körül volt, a jellegzetes grillezett szardinia például egy szelet kenyérrel 2-3,5 euró között van, de ha egy egész fogást kérsz, több hallal, krumplival, rizssel, az 8-12 euró körül van. Egy pohár sör pedig 1,5 és 2 euró körül mozog. Szerintem ezek korrekt árak. Ezután még sétáltunk kicsit, nézelődtünk, táncoltunk és kalapáltunk, vagyis mi fokhagymáztunk. Ma már egyre kevesebben jönnek fokhagymával, úgyhogy amikor fokhagymás társasággal találkoztunk, akkor mindig nagyon megörültünk egymásnak. De egyébként is mindenki nagyon örült a másiknak. Ez a közös kalapálás valami hihetetlen felszabadító. Ahogy idegenekkel felveszed a szemkontaktust, hogy némán kérdezd, hogy szabad-e, vagy ha éppen váratlanul ér, a gyerekek arca, a morcosnak tűnő embereké, akiknek az első bum után mosolyra húzódik az ajkuk, az a kollektív felszabadult hangulat, elképesztő élmény. Ahogy pedig a nap letudta az évben a leghosszabb munkanapját, és szürkülni kezdett, egy újabb elképesztő élményben lett részünk. A szürkés-kék égbolton elkezdtek megjelenni az első lampionok. Kár, hogy nem látszódnak a lampionok az égen a videón. Nem látszódik rá? Aztán szép lassan ezek a puha, tompa, mégis elragadó fények kezdték egyre jobban beborítani az eget a város felett. A hagyomány szerint ezek a lampionok a kívánságainkat, az álmainkat viszik fel az égbe. Ahogy az embereket figyeltem, rájöttem, hogy a lampionok útja pont olyan, mint maguké az álmoké és a kívánságoké a való életben. Elsőre azt hinnéd, hogy pofon egyszerű felengedni őket, de a valóságban baromi nehéz. Van, hogy be sem gyullad. Van, hogy azelőtt porrá ég, hogy elengednéd. Vagy elindul felfelé, de a tűz hirtelen kialszik, és a ballon szomorúan, magányosan visszahullik a mélybe. A
csodát nem elég csak tétlenül várni. Ahhoz, hogy egy álom szárnyra kapjon, először is meg kell tanulnunk a helyes technikát. Tudni kell, hogy a lampiont először a földön kell tartani, ott meggyújtani, és türelmesen megvárni, amíg teljesen megtelik felemelő forró levegővel. Meg kell tanulnunk jól kérni, jól kívánni, és ami a legfontosabb, muszáj alkalmazkodnunk a mindenkori szélviszonyokhoz is. Például a mi első lampionunk, miután nagy boldogan útjára engedtük, alig emelkedett pár métert. A gyutacs egyszerűen kiesett belőle, és a ballon zsupsz visszahullott a földre. Szerencsére nem gyulladt ki, és egy néni segítségével sikerült megmentenünk, úgyhogy a kívánságunkat újra az égbe eresztettük. A második próbálkozásnál egy végtelenül kedves helyi hölgy lépett oda hozzánk, és megosztotta velünk a saját bevált praktikáit, így vele már könnyebben sikerrel jártunk. Egy lampion felengedéséhez nem mindig elég két ember összefogása. Ahhoz, hogy a papírballon ne gyulladjon meg és egyenletesen teljen meg forró levegővel, több kézre van szükség. Fantasztikus élmény volt megtapasztalni, hogy teljesen idegen emberek hogyan sietnek egymás segítségére, tartják a papírt, gyújtanak gyufát, és mennyire tiszta szívből együtt örülnek a másik sikerének, amikor a vágyaik végül sikeresen felemelkednek. Ez a látvány, ahogy az éjszakai égbolton órákon át fénylő pontok ezrei borították be Porto egét, egészen lenyűgöző volt. Sajnálom, hogy a felvételek nem teljesen adják át, de mintha egy Disney mesében lettünk volna. Aztán, amikor eljött az éjfél, a Douro folyó felett felrobbant a grandiózus ünnepi tűzijáték, ami méltó koronája volt ennek a varázslatos éjszakának. Tűzijáték után pedig a hatalmas utcabál természetesen gőzerővel folytatódott a városban, de mi nem sokkal ezután szép lassan elindultunk vissza az autónkhoz. Az utunkat egészen a parkolóházig végigkísérték a fejünk felett úszó csodálatos fénylő lampionok és Porto éjszakai elképesztő látványa. Ezzel pedig el is érkeztünk a mai videónk végéhez, ami elég hosszúra sikerült, úgyhogy nagyon köszönöm, hogyha végig itt voltatok velem. Remélem, hogy élveztétek ezt a kis fesztivál hangulatot, írjátok meg ti is, hogy milyen eseményeken vettetek már részt Portugáliában, vagy melyek azok a fesztiválok, amikre szívesen ellátogatnátok, és ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, és persze iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a következő tartalmakról sem. Még egyszer nagyon köszi, ha itt voltatok, sziasztok!